NB1-es labdarúgó csapatunk január 18-án felkészülési mérkőzést játszik a Soroksárral. Az 1905-ben alapított és legnagyobb sikereként 1934-ben Magyar Kupa győzelmet aratott klub az FTC testvércsapata. Így nem csoda, hogy több ferencvárosi kötődésű játékossal, edzővel és klubvezetővel is találkoztunk a folyamatosan fejlődő és szépülő Szamosi Mihály sporttelepen. Szűcs Mihály szakmai igazgatóként, Lisztes Krisztián pedig játékosként küzd a 23. kerületi csapat sikereiért. Régóta foglalkoztatott a dolog, hogy nem elsősorban edzőként, hanem klubvezetőként valamilyen szerepet vállalt magyar labdarúgásba. Nagyon sok elképzelésem volt, amit ugye az évek tapasztalatai során fölhalmoztam. Szerettem volna egyszer ezt hasznosítani, és jött ez a lehetőség, ugye, hogy a Fradinak szerették volna, hogyha a fiók csapata lesz a Soroksár, és így kézenfekvő volt végül is a megoldás, hogy így kerültem végül is ide Soroksárra. Egy nagyon családias klubról beszélhetünk, ahol egy tényleg nagyon jó kollektív alakult ki, ami azért megmutatkozik az eredményekben is, és mondhatni, hogy mindenki pályamunkástól egészen az elnökig mindenki minden nap megpróbál egy picit hozzárakni, és komolyan venni a munkáját, hogy az a csapat eredményeiben meglátszódjon. Szerintem ez hál' Istennek elég jó irányba megy. A Soroksári klub a csapatépítés mellett a létesítményfejlesztésről sem feledkezik el. Én azt gondolom, hogy az elmúlt másfél éve, mióta az elnök úrral, a Farkas Kálmánnal itt közösen dolgozunk, mind a létesítményeben, mind a csapatban eléggé szembetűnő a fejlődés. Ugye ezt lehet látni, hogy a lelátói rész is bővült, végig székeket kapott a jobb oldali lelátónk. Folyamatosan, amit láttátok, ugye az öltözői rész is felújítás alatt van, akkor most kaptuk meg a műfüves kézilabda méretű pályát Vadi újonnan, ráadásul úgy, hogy még a téli hónapokban is tudjuk használni, hogyha esetleg leesik a hó, mert sátor került rá. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a klub vezetése mindent, és a kerület mindent elkövet annak érdekében, hogy mi másodosztályban tudjunk szerepelni. Innentől fogva ugye a mi dolgunk itt a pályán, hogy ennek az elvárásnak megfeleljünk. A csapat szakmai munkájáért Varga Attila felel, aki már az elmúlt szezonban is bajnoki címhez segítette a gárdát. Ez egy nagyon jó csapat, nagyon jó mentális állománnyal, nagyon jó velük dolgozni, maximálisan elvégzik a munkát, nagyon alázatosan, illetve nagyon jó hozzáállással végzi mindenki a napi feladatokat. Éppen ezért vezetjük is a bajnokságot, ugye tavaly megnyertük a bajnokságot, idén vezetjük. Ez azért van, mert a játékosok nem csak jó játékosok, hanem jól is dolgoznak. Természetesen kevesebb az idősebb játékos. Őket úgy próbáltuk igazolni a nyáron, nyári játékozási időszakban, hogy mindenképpen meghatározó szellemiségű játékos kerüljön ide. Nálunk a fiatalok is olyan minőségű játékosok, mint például egy Tóbiás, egy Urbán, egy Nyilaselek, akik meghatározó szerepet kapnak már a bajnokságban, és a teljesítményük egyenesen arányos a csapat teljesítményével. A Soroksár nem csak fizikálisan, hanem futballtudásban is az ellenfelei fölé tudott nőni az őszi szezonban. A listavezető játéka kiemelkedik a harmadosztályú ellenfelek közül, amiben nagy szerepe van a pályán igazi vezérként teljesítő Lisztes Krisztiánnak is. Pozitív meglepetés, ha lehet így mondani, bár azért Szűcs Misinek a szava azért sokat számít természetesen, amikor megkeresett annó még Szegedről, hogy jöjjek hozzájuk, és akkor segítsen, meg ugye képbe volt már akkor is, hogy a Fradinak esetleg a fiók csapata jó lenne feljutni másodosztályba, akkor még ugye jól lenne megnyerni a harmadosztályt. Ugye tavaly sikerült is megnyerni a bajnokságot, ugye akkor még osztályzón elbuktuk a feljutást, most 6 ponttal vezetjük a tabellát, tehát a saját kezünkben van a sorsunk, ha lehet így mondani. Nagyon jó lenne, hogyha sikerülne ezt a célunkat elérni, és visszajutni a másodosztályba, vagy feljutni a másodosztályba, és hogy ebből a Frad is tudna profitálni, hogy esetleg a fiataloknak lenne egy olyan lehetőség, hogy másodosztályba is erősödjenek, ne csak harmadosztályba. Én úgy gondolom egyébként, hogy van olyan, aki még fiatal, kiforratlan, de fél évről fél évre fejlődik. A Nyilaseleket mindenféleképpen megemlíteném, ő abba a kategóriába tartozik, aki egy idő után szerintem megmutathatja tehetségét az első osztályban is. Soroksár vezető. Nagyon jó kapcsolatban vannak a Fradi vezetővel, és mint fiók csapat, tehát remélhetőleg egy pár fiatal itt ki fog majd nőni.
akit esetleg a Fradi első csapatáz lehet elvinni. A Soroksár és a Ferencváros szombaton 14 órakor a Népligetben vív felkészülési találkozót. Az esélylatolgatás során Szűcs Mihály mellett Kakas László is elmondta a véleményét. Mi később kezdtük a felkészülést, természetesen a Fradi az esélyes, az nem is kérdéses. Nekünk ez egy olyan erőfelmérő lesz, hogy megtapasztalják a játékosok, hogy mi a különbség NB3 és NB1 között. Szakmailag ugye most nem nagyon kell itt különösebb elvárásokat tennünk a csapat felé, mert egyrészt ugye a Ferencváros előrébb is tart a felkészülésben, mint mi. Nyilván abból a szempontból mindenképpen beleillett, hogy a felkészülés során csak első és másodosztályú csapatokkal játszunk felkészülési meccseket, pontosan azért, hogy azokat a hibákat, amik vannak, minél jobban felszínre kerüljenek, hogy játszottunk volna vagy NB3-as csapatokkal esetleg, vagy pedig alacsonyabb osztályú csapatokkal. Lehet, hogy egy nagyon hangulatú mérkőzésen nyerünk, de azok az igazi problémák, amik nekünk a későbbi céljunkhoz kellenek, azok nem biztos, hogy kijöttek volna. Testvércsapatunkról további információkat a soroksari sc.hu weboldalon találhatnak meg.